hogy egyebet nem mondja, maga egy közönséges hazug. De azt mondja? Igen, Birló. Az egész zsarolási kísérlet, nem egyéb, mint zsarolás étellenes. Ő le van lepezve. Ide hívek csészeteára, és ilyenekkel kaptál? Én ezt egészen másképp képzeltem el. Azt tudtam, hogy te nem lesz. Mi mondta ezt tőle? Senki. Csak megint ott a bizalmam magában. Hát csak melyik magja asszonyom. Én tisztességes szándékkal jöttem ide önhöz. Én meg akartam az ön napjait édesíteni. Én szeretem ön... Nem hiszem. Elhozta az aktákat. Itt vannak a zsebemben. Hát mégis mutassa. Látja, hogy szeretem. Szeretem. Én meg az uramat szeretem. Ugye, kis Frank? Nem mondom. Soha. És ha valami mégis hűtlen lennék az uramhoz, hát az kíváncsiság volt ennél. Az érdekes lehet. De még mennyire? Minden valamire való. Egy kicsit is finomabb érzetű hölgy. Egyszer életében kíváncsi. Mondhatom, életemben már több kíváncsiságot elégítettem ki, mint Fünci a háromlábú Jósi. Magában nem tudnék bízni. Mindig a zsarolási esetre gondolnék, amelyből egy szó sem igaz. Itt érzem valakinek a kezét. Ön ezt nem mondja nélkül? Ön szeret? Vajon meg hogy szeret? Nem szeretem. Milord? Milord? Megvan. Ezt a zsúrneve az átkozott pusért találta ki. Na de hiszen jön még a mi utcámba, és akkor megfizetnek neki, tudom Istenem. Egyszer, mikor elfogták, mi alatt kötözték, kicsúszott a körmeink közül. Ha akkor el tudom csípni, ma már kapitány vagyok. Szóval nem igaz a zsarolási eset? Nem! Az, hogy dehogy nem igaz. Minden igaz. Semmi se igaz. Hidegem a nyakát. A csontját töröl össze. Maga, tetszik nekem, ha haragok. Sokkal férfiasabb. Ugye? Adja ide a szaptákat. Nem adja? Legácsak. Szeretem a haragó férfi. Borzasztóan érdekel így a harcos férfiasság tetőpontján. Igen? Szétszaggatom azt az ember. Mikor így megvillal egy igazi férfi fele. Az az igazi. Harag és erő. Ez az igazi férfi szépség. Igen, itt marad egy kicsit. Édes. Édes? Menjen a kardját, édes tatom. Kardját? Édes sokom? Jó, leveszem. Olyan most, mint a sivatag nemes hagyja a haragú orrország. Felpalasz a fickó. Az előbb igazam volt, kitöltenem a hívedből meg azt, hogy hipnotizálom én a csasszomot. Van valami nemes tűz a szemében, a hangjában valami félelmet, a mozdulataikon valami vadság, ó, szép oroszlánom! Nem ugratod engem azt? Mi volt ez? Azért nevetett, mert komikus vagyok? Vagy pedig érzéki, hisztérikus nevetés volt ez? Bemegyek utána. De ezt beviszem? Haragot is előtt mutatni? Asszonyom! Asszonyom!
Romulust. Egész is a ember olyan ember, mint a többi. Lopási alany. Miért élvezzen ő tolvajmesterséget? Ez a biztos tény. Bátorság, Puzsér, kénytelen voltál vele. Munkanélküliség, gazdasági viszonyok, meg aztán az ügyvéd úr is majdnem rábeszél. Milyen évvel fog védeni, ha elfognak? Tagadom, hogy a jelzett éjszakán nálam betelt volna. Tagadom, hogy a kasszámat húzta volna. Néni, itt akasszal. Ettől a végrendelete. Első pont, drága nőnek minden vagyonomat. István bátyámnak ütesz, lejtes jogon, virágzását köszönhetem, ezzel és én ettől lopjak. De ez a végrendeletben is bele. Nem. Én ezt nem tudom. Én ezt nem tudom. Mi a? Ez feltemben. Csak úr! Mi a? Mi van? Egy ember állott fel. Hol? Ott! Vagy a támadhatnak. Ugyan kérem az aljában. Hát nem hallottam előtt, hogy valami. Ki? Hé! Hallja! Mondom, hogy húzod. Legalább minden merem. Hát én merem. Puzsér! Puzsér! Végre valahára egyszer csak a körülmény közé került Puzsér. Hát igen, na hát a Puzsér. Hát mi van abban? Nem Puzsér, nem ég ki a szeme, nem sül a bőr a képéről. Mi nálunk lopni? Az uramnál, aki 19-szer védte meg a törvény előtt, aki ma délelőtt is fölmentette, micsoda cinizmus. Nem adom 1000 pengőt, hogy a koncsiptem. Magának tekje van öregem. Arra nem számított, ugye, hogy egy rendőrtiszt karjaiba szaladni? Életemben először csíptek rajta. Istenem, mindenki kapcsoló, hogy maga itt volt. Puzsi, hónapok óta várom ezt a pillanatot. Boldog vagyok, Puzsi. És éppen én. Ugye nem várta Lord Riches? Ugye nem? Elejét? Nem. Látja, ez a Lord Riches, aki maga annyit mulatott, akit maga miatt mellőztek az előléptetésnél. Most megfogja az ön gallériát és azt mondja, ön a törvény nevében a fogjon!
Nekem mondja, hát ez most hallom 20-szor. De tőlem először. Fogalmazó úr. Ha voltam annyira ügyetlen és rajta csípettem magam, hát végezzünk hamar. Tartóztasson le és vitessen a kapitányságra. Csak bízz rám. Tessék, Hát szereted magának, mi? menjünk fogalmazó úr. Csókolom a kezét, nagyság, boldog vagyok, hogy Puzsért magam vihetem a butiba. Kérlek, csókolom. Sajnálom, hogy megzavartam a pásztorórát. Mi történt? Sajnálom, hogy megzavartam a pásztorórát. Mit zavart meg? Hát a pásztorórát, na menjünk fogalmazó úr. Mit beszél maga? Jaj, ne izéljünk annyi. Vitessen a kapitányságra is pont. Hát nekem is pekkem volt, de magának is pekkem volt. Micsoda pekkel volt nekem? Na, hallja, kompromitált egy asszony. Hát úriemberre nézve ez a legnagyobb pek. Megőrült. Kompromitáltam egy asszony? Jaj, ne cselegjünk annyi. Teljesítse a kötelességét. Várjon, kérem, ne rohanjon. Nagyszerű. Hát csak változok egy-két szót önnel. Kit kompromitáltam? Hát engem nem. A nagyságos asszony. Hogy azt méltóztatott inni, hogy én be fogom fogni a számat? Azt méltóztatott inni, hogy én a tárgyaláson, a bíróság és a hallgatóság előtt nem fogom ordítani, hogy ön ének idején a nagyságos asszony szobába jött ki, mégpedig a nagyságos asszonnyal együtt. Azt méltóztatott inni, hogy a doktor úrnak ezt nem jelentett be, na meg A fogalmazóról legkorrektebb tisztesség, eszembe levágom. ne nekem mondja, majd ott a bíróságon mondja. Na, menjünk. Nem! Várjon, kérem. Mondok én magának valamit. Nem vagyok rá kíváncsi. Ugye, tudja, hogy én magát mindig is szerettem. Ugyan én magát. Meg voltam róla győződve, hogy ön alapjában véve tisztességes ember. És hogy csak a gonosz környezet, a rossz viszonyok, a gazdasági krízis vitte rá, apropóban szólítja a közélet. Nem köszönöm, jó ez így. Mindig így szoktam. De Puzsér utána így szoktatások Éppen jó ez. Éppen jó. Nem is hiszi, mennyire fáj, hogy épp nekem kellett önt is találnom. Tehát a kötelesség, ugye? Ja, a kötelesség. Visszaborzasztó helyzet. Fogalmazó, ezt önnek köszönhetem. Szégyelje magát, fogalmazó! Szégyelje magát! Hát a jobban esik, mondhatja a Lord Bridget. Nem haragszom érte. Just is fogalmazó úr. Nézze, van egy eszmény. Én vagyok az öreged, szervusz! Ön téved, én vagyok az öreged. Még ez is. Micsoda meg? Legyen ez a Puzsér! Leveszem ezt a kötelet? Az ránémuljon, mert meghalakom a kezét a farsetot. Na hát, hogy igen, leveszem? Hát én nem engedem, életet előszak, ezek a védtelen emberrel így bárják, fogalmazó úr, ön visszaél a helyzetével. Na lássuk! Csak nem kell annyit okoskodni. És számítok a gavalérságára, édes öregem. A gavalérságomra? Én is számítok rá. Nem vele fogalmazó. Az én világom. Azt hogy semmi, azt nem követett. Jaj, ne sérjen asszonyom. Női könnyeknek nem tudok ellenállni. Jó volt lehet asszonyom. Számíthatok a gavalérságára? Számíthat, bár magától undorodom. Na, nyugodjon meg asszonyom. Meggyőzött Puzsér? Megadom magam. És kijelente, hogy elmehet. Nem lesz semmi bántódása. Igen, bántatlanul elmehet. Elmehetek. Hát most kezdek csak itt maradni. Ne tudnám lőni. Elálljon! Na, mindenek előtt szedje össze azt a holmét, jó? És tegye vissza a kasztába, a kasztát pedig vigye vissza a szekrénybe. Nem szeretem a rendetlenséget. Nem maradt valami vacsoráról? Úgy megéheztem. Nincs hús? Hús nem maradt. Hát gyümölcs? Megfelelő egy kamóta. Hát hozza.
Az én drága szalókám! Várhatnak a torkám! Itt a szamóta. Csatórozta. Roppant örvendek. De egy nem mondott hozzá a csató. Parancsolni hát te. Köszönöm, nem kérlek. Úgy megszomjaztam, nincs valami indivaló? Úgy nincs pezsgő? Pezsgő? Az van. Hát tessék hozni, hogyha van. Mit kapol maga? Nem szúrjak meg a tartsuk. Miért nem hagyja szegénynek? Na, ez a rendben. Itt a pezsgő. Az én drága pezsgőm? Bár megfulladnál majd. Hát jó, hát. Ezt már szeretem. Galamb viszik magában. Töltsön csató, de magam fiatalabb. Még ezt is. Vigyázzon ügyetlen! Mellé önti ezt a nemes italt. Már ezt is nekem kell csinálni. Egészségére, asszonyom! És most Timbora, miután én vagyok az idősebb. Szervusz! Szervusz. Hát a puszi hol marad? Mi van, ha most ne harapnám azon? Új! Ezzel is meg vagyunk. Ne! Hát akkor ha megengedik, akkor én most ajánlani fogom magamat, no, persze nem így egyszerűen. A kerületben ugye fogalmazó úr most razzia van. Hát ha én ebből a kunyában kimegyek, még bajba találok eredetni a rendőrséggel. Képzeljék. Még eltalálnak fogni. Mondok magamba, jó lesz, ha innen mi gentleman távozunk. Hát, hogyha most megengedik, és ha nem engedik meg, akkor is. Én most bemegyek ide a doktorok kabinetjébe, és tisztességes ruhába öltözködöm. Gyoklom a kezét. Szervusz! Na de most aztán nem mennek a körbeink közül. Gazember! Sírke, hova? Most! Mit akar csinálni? Megint valami ostobaságot? Hát nem volt elég enni vagy? Az én szalószámat tette. Az én pezsgőmet itta. Na de megáll! Mit akar csinálni? Elszaladok a legközelebbi rendőrök szobára, és felküldök ide két ember. Azt mondom nekik, hogy gyanús alakot láttam bemászni az ablakon. Ugye ez jó? Kitűnő. És ha azt kérdezik, miért nem fogta el maga? Ahhoz semmi közük. Én a helyebb valójuk vagyok. És maga? Én hazamegyek. És a kit rendőr? Ide bejön és nyakon csípi Puzsér. Biztosíthatom, hogy holnap reggel megfizet a szemtelenségéért. Visszaiszom tőle a brúder. Tehát itt botrány lesz. Az én házamban. Istenen, Istenen. Nem jön most a síjajra. Ezt utálni a neurotériás nőket. Hát egész házat szalad. Majd szétszalad megint. Ha most is kicsúszik a körbeimtől, és sosem lesz belőlem kapitány. Csókolom a kezét. Csodok! Csodok, hölgyök egy kis tisztelet. Nem lehet. Én kapitány akarok lenni. Nem tűnhetem. Az én házamban nem lesz botrány. Puzsér! Kedves Puzsér! Jézus! Csak ne zsebírozza magát magság. Istenért Puzsér, meneküljön! Csató rendőröket akar ide küldeni. Meneküljön, szerencsétlen, mint nem jönne. Akar nekem egy nagy szívességet tenni. Persze, itt azért kopogtattam. Akkor kösse meg a nyakkedőmet. Hát ez a borzalmas helyzetben a nyakkedővel törődni. Meneküljön, szerencsétlen, mint nem jönne. Eszembe sincs. Megbolondult maga? Ah, csak kösse, kösse! Hát nem félek én a rendőröktől, csak undorodok tőlük. De itt meg fogják elvinni. Majd bízza csak rám. Itt most én vagyok az úr. Micsoda? Tessék, most már a legét is megint ennek az éjszakai kalandnak, hogy a nagyság kezdve elmenjen az ilyen kalandoktól. Tessék, most már a következményeit is viselni. Szent Isten! Élet magától Puzsér! Nincs rá oka. Vonuljon vissza, asszonyom. Ami lesz, az lesz. Valahogy csak lesz.
Úgy még sohasem volt, hogy sehogy se lett volna. Micsoda helyzet. Mindez egy fogalmazóért. Hát még legalább az aztán, ha mit hagyta volna. És most jönnek. Most meglátjuk, hogy ki a legény a csárdában. A pillanat, a másolás nehezen megy. Hónapok óta várom azt az alkalmat. Lenke, Jó. én vagyok Lenke kisasszony. Nem, ne jöjjön be. Ha vagy de édes. Jó Istenem, inkább én jövök ide. Ez csókod. Istenem, ha betalálnak jönni. Éppen azért gyorsan. De ne a szájából. Sőt, éppen ott. Elég már De hogy elég, sohasem elég. Maradjon a kün, zárják be az ajtót! Isten, jön valaki. Úristen, komolyan jönnek. Hogy? Hát nem is van. Nem egy kis napunk van már. Ne nekem, mi az, mit keresnek itt? Kegyelet keresünk, uracskát. Na, jöjjön egy kettő. Bocsánat, van. Én a házhoz tartozom. Igen, a tolonzál. Na, rovattak, hogy tudod a cipőjét. Tévedés van a dologban, Lenke kisasszony. Jaj, ugye mondtam. Igazoljon az Isten áldja, meg tudja a szörfök, mit akar itt ez a két rendőr. Doktor Sátkány, segédje vagyok. Tóth Bertalan, ügyvédjelölt. Ügyvédjelölt. Ha nem úgy elteszte a sötétben. Mi az? Mi történt? Rendőr. Busé. Fogja be a száját. Én doktor Sárkány ügyvéd vagyok. Fogkacsatok fogalmazó küldte? Igen, is. Hát mit akarnak a segédben? Azt csípték gyakran. Mondhatom, sokszor már rendőrt láttam már, de két ilyen szavarak, ez maguk. Ez itt a déli szobák. Itt hiába keresélnek. A tolvaj vagy a padlásra szökött, vagy a kedven bujkál? Hagyta még valaki. Itt rendőr valaki elfetténe. Helyes. Az előcsarnokból vezet a lépcső a padlásra. Ott keresélnek. Mit akarnak itt velük? Csoda, hogy engem nem csíptek nyakon. Hadd nem a csapszék. Igen, én is szavaztam Bettel, mint a tolvaja. Nekem mondja. Tanuljanak az előcsarnokból, az egyik menjen fel a padlásra, a másik várják lenne a lépcsőnél. Gondolod a maguktól. Köszönöm, Puzsér úr, de hogy kerül maga ide? Magasra, öcsém. Tolvaj van a házban. Tolvaj. Mondhatom, szép időben adnak rendezvút egymásra. Na, menjenek feküdjenek. Ugye nem árul el. Számíthatok a gavaldírságára. Mindenkinek a gavaldérságommal van dolga. Kezdem azt hinni, hogy én vagyok az első gentleman utat. Nem szól, ugye? Nem, fia. De a kiderül, hogy Bertalannal itt találkoztam, nekem végem van. Én egy bűnhöző vagyok. Ne féljen, kislányom, semmi baj nincs. Minden rendben van, csak tisztelem nyugodtan, menjenek feküdjenek. Nélkül maga a legjobb ember a világon. Azt én már régen tudom. Puzsér úr, fogadja hálámat. Mi az? Mi történik? Ki az? Bertalan? Hát mit kérdezik maga Bertalan? Másoltam nagyságos asszonyom. Azért húztad a cipőjét? A lábában mászol? Nem, sőt, ellenkezőleg. Hát, akkor mit tesz a szobában, harisnyában? Engedelmet kérek. Bertalan, csak nem tudnod én erre gondolni sem Engedelmet kérek. Bertalan! Kedves Betsy, nincs más hátra. Meg kell vallani mindent. Mit kell meghallani? Semmit, Semmi semmi. ráncigálja a kabátomban. Ha olyan nagyon esteli, majd bevallom én maga helyet. Nagyik, hát jól sejtettem. Jól sejtette, asszonyom. A szerelem. Nem igaz, kérem, a Puzsér Megvalljuk minden. De hogy valamiféleképpen más ne tessen gyanúsítani. Marosiné! A tisztes Marosiné! Éppen akkor jönnek be, akkor hozzákartosan. Igaz, kérem. Ne tagadja kedves maga. Láttam, amikor megszóltatok Bertalan, szép szerelmei vannak. A fiatalságot élet gyümölcsöt kívánja. Mellesleg én is ilyen voltam az ő korában. Hát ezért teszekedtek folyton. Szégyelje magát, Bertalan! Mit csináljak? Elcsábított, nem bírtam a szívemmel, aztán meg úgy Egy könyörgöm. valami, már keres, jöjjön ki, megszívtük, a tolból! Ne tetesse magát, ugye már várta? Az igazság van, most mire szabék nem feküdtem le?
Meséljen! Mostanában egy bűnügyi regényt olvastam, és nagyon felizgatott. Micsoda tinnitus! Én nem szeretek ilyet mondani, de ez egy elvetlenül szó. Éppen akkor csíptem rajta, amikor magához akart osonni. Hozzám! Rohadt érdekesek volt. Azt meghiszem, én is szerettem volna ott lenni. Szoros Inés! Most látom, te fogáltatod maga erkölcsi megfelelségében. Nem röstelj! Mondta már, hogy nem. Az ember utóvégre is kíváncsi, és nem a belemolszolni egyetlen alkalmat sem. Ne folytassa! De kérem, én még soha életemben nem láttam működni egy itt igazi... Hagyja abba! Nem, hogy is volna elvezetett. Azonban biztos vagyok, hogy Bobika is egy magamban területről, hogy egy pikát kínálkozik alkalom, hogy egy erre... Csalódás, ó, Maros Iné! S mi csalódás? Bertalan? Hát Bertalan volt! Hát bevallom, én voltam. Maga volt a torvaj? Ilyen torvajról beszél. Nem átolja meggyanúsítani a tubicáját. Alul Marinjás! Tubicában? Alul Marinkomat? Mi mesélnek? Bertalan beadott minden. Kénytelen volt vele. Kénytelen voltam angyalom. Angyalom! Angyalom! Ott vagy. Jaj, ne érted már annyi ügyességed, alkonyát én aranyoztam be a szerelem fényével. Legyenek végre már egymáséi. Te édes. Siker úr, számítok a kavalőrságára. Hagyjál már végében a kavalőrságot. Te sem maradok itt tovább. Nem érzed, hogy én is veled megyek a világ végére, és édes kaszálinkba. Na, és most ne hittem volna erre az asszonyról. Vannak még ilyen csalódások. Ügyvéd úrnak jelentem alásra. Azt hiszem, hogy kezünk közé kerül az igazi. Hát én nem hiszem. Egy gyanús alap okozik a ház felé. Azért jöttem, hogy tessék itt elsötétíteni. De nem lehet bejönni, és hogy az ügyvéd úr is, meg a kedves felesége is. Szíves lenne elvenni a szobába. Feleségem is. A felesége. Az is kérem. Van, nő nélkül is kissé ijedős természetű. Igaza van a rendőrbácsinak, erre szépen a szobádban a muzikám. Muzikája. Ha egy szép világom, rögtön megyek én. Miért akar hiányzik? Tessék ide belozni a lámpát, nem lehet bejönni a világosságokra. Erre egy aranyom, ne türelmetlenkedjék, ugye? Micsoda helyzet. Én meg elbújok, és a kellő pillanatban előlépek útban. Ugye én, az ura jön, elloptam a tárcáját, azért jön, na menjünk neki tőle. Menjél aranyom, mindjárt megyek én. Egy dolccal értek az egészből. Na, én most eloltom a villanyt, és az előszobában húzódom meg. Csés, jó estét! Hát, ez a volna, hát ez, hogy mit akar itt. Józsi! Szervusz! Jöjjön elő, láttalak! Gyere már, fiam, ott az egész kanálikat! Rojál, 4-es rágunk befelé! Elviszed el már hozzá! Nem a tolványos egy barátod, nekem húzódja meg a folyosót. Te is megváltoztál Cimborral. Jó, jövök mindjárt, minek találkoztak itt 10 évileg? Nem maradjon a találkozásról pajtás! Ott van az egész kanálikat! Jó, mondom, hogy mindjárt jövök, csak még egy kis dolgom van ide maga. Nem várom, de ott lesz a medve. Ha nem jön, iszló pucra megértető. Halál dolgája. Szervusz!
Szórakozott majom, hát megéreztem, hogy itt van felejtettem valami. Méghozzá legfontosabb dolog. Végre megcsúszott öreg. Azt kifogom, és mit akarod tőlem? Kegyet keressük betörül. Akarnak tőlem. Csoda, hogy maga is azt nem mondja, hogy a házhoz tartozik. Én is házhoz tartozom. Ez is. Örök majom elgondott sárkány ítéltet az én lakásom. A magáé is. Ez a lakás úgy látszik mindenkire. Jöjjön! Luciba. Várjon, segítség! Ela! Mi az? Mi történik itt? Imre vagyok, vagy álmodom? Maga? Puzsér, hogy jön maga ide? Puzsér, nyomorult hálátlan. Megörülök, mi állok Itt van, hozzá! Nyomorult. Nem sül ki a szeme? Nem igaz az őr az arcáról. Nálam betörni? Hát tőlem akart lopni? Nem áthalott a saját védőidékénél. A legnagyobb jó tevőjénél betörni. Hát minden emberi érzésből kivetődött maga Puzsér. Nem én védtem a törvény előtt 19-et? Nem én tartom el? Hát ez a hála. Puzsér maga a legszentelensebb az ember, akivel valahogy találkoztam az egész világon. Igen, szó megbolondol. Szégyelni magát. Saját védőjénél. Fúj! A szárnyszor és a fúj. Brutus magához képest a figurára visszatépek. Ki fogom törölni a végrendeletemből az 5. pontot, egy fityinget se fog kapni. Mi volt bező, megőrülök? Csak ordítsam, csak tettesse magát. Még azt pedig mondani, hogy ő a doktor úr, az ügyvéd. Ezt mertem mondani az én saját lakásom. Ezt reggázom, hogy nem doktor sárkány. Most csak azt jelenti, hogy azt mondja, hogy én vagyok Puzsér. Sikerik tőle, és azt mondja, hogy ő a doktor úr. Puzsér, igen, Puzsér. Szállom magát, Puzsér. Na vigyék, mert megveszed a szíved, vigyék meg. Menjünk. Megjelent, nézd már, segítség, Ela! Józsi! Sejjétek, drágám, képzel, de ne ijedj meg, Puzsér betört nálam. Józsi! Mi volt bező? Ne bánj szegény. Hát meggyőzem elő, hogy kikapard a szemét. Nem, tűrtözted a haragodat, gyerek ki fel a szobába, feküdj az ágyaskáddal, rögtön jövök én, segítség. Mi volt bező? Ne visítson, vizet hozzon. Hozzám Isten! Na, én most oda megyek a 10 éves találkozóra. 1-2 órára. 1-2 aranyórára.
éjjel. Ma pedig az ágyát úgy találtam, ahogy az este megvetettem. Vertalanul, itthon van? Ha sincs itthon, a csegámat jutott tárgyalásra megy. Jól vagyok, és kimehet. Az előszobában egy úriember egy óra óta vár a napcságos úrra. Azt mondta, hogy minden áron beszélni akar vele. Hogy hívják? Ha jól emlékszem, valami Cseresnyés. Cseresnyés? Az, akinek a Bibor? Azonnal bocsássa be. Csak hogy kérem, nem merem feltölteni, mert elaludt a széken. Költse fel azonnal, beszélni akarok vele. Most majd megtudom, ott volt a 10 éves családban. Ha megcsal. Keljen fel! Keljen már fel! Jó reggelt kívánok! Találkozol. Sárkány nagyságot? Az vagyok, tessék. Már egy óra óta várom a Józsiknak. És könyörgöm. A széken elnyomott az álom. Egész éjjel nem aludtam. Itt úgy könyörgöm. Mindjárt részre voltunk. Hopp, a Józsik is. Az uram is? Hát ott ült a ágykozón. Nem jöttem úgy, de kifogtam rajta. Ide jöttem az éjszaka és elvittem. Érte jött ide. Könyörgöm. Akkor már egy kicsit kapatos voltam. Nem nagyon emlékszem most, hogy mit volt. És maga itt találtam, uram? Itt én? Borzasztó sejtek. És aztán? Hát tudod, a Józsi nagyon nem látszik. A tanárok is ezt mondták. Nem is hittem, hogy 10 év alatt ennyire meg lehessen változni. Ó, a puzsért hittem a szerencsétlen. Nos, és? Hát bizony, vidám fiú lett belőle. Sokkal vidámabb, mint gondoltam. Megkrémpált mindannyiunkat. Ügyeskedve van. A lépkői csapja meg. Borzasztó. Borzasztó azt kéne, hogy visszaadja. A főnöktanának is ellopta az óráját. Az igazgatónak is ellopta az óráját, látszol együtt. Nem volt csípet, könyörgöm. És ő most azért jön? Hogy visszakapjam tőle kéne? Ha tréfa nagyon jó volt. Hogy ott nevettünk neki reggel a közküldővel. A szobalány azt mondta, hogy még mindig nem értem. Nem. Tudom, kérem. Egy iskolatársunkkal mentek ám, és tovább lumpolni. Fogadni nem tik, hogy attól is ellopott valamit, pedig annak 2 ember sem volt a tárcában. Rettenetes. Kérem szépen, nincs más mód, várja meg. Már nem sokára vissza kell jönnie. Ennyi ideig sohasem maradt ki. És nyugodtak legalább az urak. Tessék? Cseresnyés úr. Na, én lumpit elaludt. Még az ez kellett. Itt a rendőrök elhúzolják a férjemet, Puzsér az uram nevében végiglopja a tanárikat, és reggel idegen emberek felhordják a lakásomat. Várom is én aludján estig. Jó reggelt kívánok! Mi az? Kifűrészed itt? Mindig Cseresnyés. Hogy mélyen alszik. Mélyen alvó ember csak egy módszerrel lehet fölébreszteni.
Ki túloz itten? János Puzsér, János és nem Józsi. Hát talán volt a sárkány Józsi? Nem. És egyáltalán nem értem, hogy miért tegett. Mikor ittunk, Bruder? Mikor? 13 évvel ezelőtt a gimnáziumban. De már nem jutottunk rá hozzá. Nem az évben haza kell utaznom földvára. Az visszafiam az aranyórába. Ismétlem, hogy engem Puzsér Jánosnak hívnak, és az urat nem ismerem. Én doktor Sárkány kliense vagyok, és az ügyvéd urat várom. Hát nem vagy az ügyvéd? Nem. Az ügyvéd úr nincs ide haza. Nem te voltál az este, amikor a 420 szepaléban? Hát találtad el az aranyórában. Megőrült. Kedves gőzfűrész, ön összetéveszt engem valakinek. Nem te mondtad a felköszöntőt az összetartásra. Nem te esküdtél, mindjárt meg volt. 10 év múlva velük összejövünk. Biztosan az ügyvéd úr volt. Hasonlítunk egy kicsit egymásra. Igazán? Igen. Neki is középen van az orra. Hát akkor bocsásson meg, kedves uram. Ennyi. Szervusz Józsi! Ne szervuszoljon már, hogy itt. Nem hallott, hogy az életet? Élet, Puzsér úr? Most hallott, hogy mi a neve. Hát ez nem a doktor? Hát maga kérdi tőle? Biztos iskolatársa volt. Az ágóját? Hogy észre lehettem az éjszaka? Én is azt hiszem. Akkor bocsásson meg, kedves uram, elnéztem. Most hazamegyek a szállóba átöltözni, mert félbe indul a vonatom. De még visszajövök, mert beszédem van a Józsival. Mondja meg neki, Isten áldja meg. Alá szolgálja. Nem, Józsi, nem? Igazán nem. Pardon, alá szolgálja. Kedves Puzsér úr, mi lett velük? Bízza csak rám, majd én elintézem. Köszönöm szépen, Puzsér úr. Jaj, ne hálálkodjon. Inkább adjon egy csekéke összeget a Lombrosó szobrára. De minek az? Ugye van egy klubunk a külső Kerepesi úton. És annak elkészítettük Lombrosónak. A híres büntetőjogásznak a Merszórát. Tudja, az az ember megérdemli tőlünk, és annyit tett az érdekünkben. Itt van. Írja be NN adománynak. Névtelenül? Hát akkor be se írom. Úgyhogy a főnök úr még nincs itt van. És én nem is várhatom, mert tárgyalásra kell mennem. Ha jön, mondja meg neki, hogy a Csongrádi tárgyaláson vagyok az 5 hely. Hány óra, Puzsér úr? 10 óra múlt. 10 óra múlt. Jól jár az az óra? Nem hiszem. De talán ez jól jár. Negyed 11. Jó fel van szerelve, Puzsér úr. Ja. Vannak, aki elvitta. Alá szolgálja. Szolgálja. Mindent rendbe kell hozni. Micsoda derék ember. Csupa jó szív. Hiába az éjszaka nem várhattam ki magamat másképpen. Csatoktagadó úr! Na, bocsássa be! Tessék! Jó napot! Hello! Már megint van? Hogy kerül maga ide? Elfelejtett szimbol, hogy az égen Bruder tisztul. Bár mérget vitával, szerintem egy év. Micsoda éjjel, micsoda Bruder? Nem akar rá emlékezni.
is, ha elfelejtjük, öreg. Ma már úgy is megvártam, hogy egy rendőrtisztel Bruckert hívtam. Hogy kerül maga ide? Villamosra jöttem a Podmanicki utcán. Hát az éjjel lopott. Hol lettem volna? Már ketten voltam. És a két rendőr, amiket ide küldtem? Mondhatom, szép két szamarat küldött. Szalutáltak nekem. Szalutáltak? Igen. És miután másmód a kibontakozásra nem volt, hát a doktor urat cipeltettem el velük. Nem értem az egészet. Maga egy szabadon járkál és a kapcsolnak? Megíték a dutyiba. Mondom, hogy két szamarat küldött. Máskor válogassa meg jobban az embereit. Nyomorú csirkefogó! Mit csinál? Mi van, most már megtegedsz? Mit tettél, beszélj? Hallja, ne motiválj még vele. Nincs oda-haza. Hogy lehet az, hogy én szabadon járkálsz, mikor én azt a jelentést kaptam, hogy Pusért itt elfogták, épp mikor feszegette a fiókban? Ja, ne feszegesd ezt a kérdést. Mindent meg fogsz tudni. Rettenetes. Megint előléptek és előtt állok, és te megint kisigottál körménykezünk. Hát én már sose leszek kapitány. Hát amíg én rajta már nem. Undorodom tőled. Én nem tudom, mit csinálják ezzel a partnerrel, ez magatartás. Megjaváljon. Zsigvéd úr hangját hallom. Mindenkit megalott! Jön az Zsigvéd úr, most lesz csak a vad, ne add. Jó, én megyek. De most még nem van. Meg kell neki valahogy magyaráznom. Hát miért? Ilyen a lakásunkban sok. Feleségének nem is állítom. Rendőröket küldeni egy akamra? Megmozoltak minden a kapitányságról, szabad legyen a más. Csak már életemben rendőri karnapon akart földulni. Kapitány akart lenni. Kidobadnak, beváratlan! Mit beszél? Ha nem tekinteném a dolgokat, már inzultáltam volna. De ön egy rettenetes félreértésnek lett az áldozata. Mindent meg fogok magyarázni. Nekem te semmit sem fogsz megmagyarázni. Mindent tudok. Politikus vagy. Megköszönöm, hogy széthasítom a fejedet! Csilla, vagyék boldogtalan. Hát nem látja, hogy nem felelek a sértéseire. Mert tudom, hogy mindezért bocsánatot fog kérni. És mi bocsánat, akarjátok? Város vegyétek. Majd csinálom, amit belátva. Értsen meg szerencsétlen, hogy rettenetes félreértésnek lett az áldozata. Hagyd ki! Vasd ki! Nem bánom, de öngyilkosságot követel. Majd megbántja! Nem várom meg! Látod el! Majd csinálok kényszeretet ebben a házban. Hát, hogy itt vagy veled? Nem csinálom. És felakasztatva. Mindenekelőtt kötelességemnek tartom kijelenteni, hogy a csapó mindenben átadtam. Átadtad. Miért nem mondtál ezt előtt? Mert azt reméltem, hogy lesz egy kis tetlegesség. Az egésznek ön az oka. Én? Igen, ön. Mert ha ő nem stréber, és nem szenved feltűnési viszketegségben, akkor nem egy éjszakáruhában az működni. És? És én nekem nem támad gusztusom éjjel ide bemászni. Hát mondtam ugye, hogy nagyszabású vállalkozásba fogok. Hát ez volt az. De lássam, hogy egy kitalálok itt. Fogalmazó! De ne tessék semmi rossz dolgolni. Éppen ön kereste, hogy egy nagyszerű zsarolási bűnügyről értesítse. Ez volt az adtákat. Akkor meglátod, hogy bemászol, rendőrökért küldött. Miért nem fogtál magát ő maga? Finom ember. Nem akartad félre magyarázzák a helyzetet. Éjszaka, magányos asszonynál, ez egy gyöngér, trafikatos kamarért. És maga nekiugrott. Miért nem lépett közben? Hát mert jól esett. Ami alatt a rendőrök jöttek, én átöltöztem, és akkor megjelent maga. Hát gondoltam, inkább vigyék el maga helyre, kiszabadul. Én 2 esztendőnél előtt nem szabadultam volna ki, ezt tessék tekintetben venni. És vegye tekintetbe azt az izgalmat, amit nekem okozott. Mert ha maga rendes úton akar hírni, ez úgy nem semmi van. De maga hajházta a reklámot,
Maga stréberkedett, maga felülésileg viszkedett. Szemteles a sorokúsért. Maga fölülmúlja önmagát. Még magának áll följebb. Eleve, adjon egy kis csekéke összeget a lordozó szobrának. Én vagyok a szoborbizottság. Pusztuljon előle! Józsi, micsoda ruha ez? Ne is kérdezze. Eltőlem. Éjjel rendőrtiszteket fogad? Nem igaz. Nem igaz. Ne tagadja, asszonyom, mindent bevallottam. Bevallottam, hogy a fogalmazó megszerezte a doktor úrnak a nagy zsarolási ügyet. Megmondtam, hogy a látszat ön ellen szól, de hogy semmi baj nincs. Nem parancsoltam meg, hogy dobni. Hogyne, majd kidobjuk, ha egy jó kliens volt. Nem megmondtam, hogy ugye többé belettegy alá. Fogalmazott, hogy jó akarat volt. Elhozta az aktádat. Lássuk azokat az aktát. Honnan zavarba vissza-vissza? Nem tudtál segítségemre lenni, amikor kiabáltam. Tűntet, hogy elhurcoljanak a saját lakásomból. Ne szekírózza, hát nem látod, hogy elájul? Hát azt se tudta, mi történik körülötted. Ennek is maga az oka. Hallgasson magát, nem kérdezem. Mindenek maga az oka, és még szemrányásokat kell tenni a feleségének. Összeszid engem, a fogalmazót, hála Istennek. A fogalmazó? Bántotta? Na, nem úgy, ahogy én szerettem volna. Piszkos börtönet töltöttem az éjszakát. Rendben, meg. Orvosságos üveget használt elő. Tartson róla fölolvasás. És alatt itt van Brutus. Vedd a lakásomba, és megszakítanak egy regemet lassrendőrrel dősön. Csató fogalmazó úr. Mit akar? Bocsássa be! De kérlek, Józsi. Ez minek csillapítva? Uram, nem tűrhetem, hogy miattam egy tiszta és ártatlan nő hirdemény jobbesség. Innen nézze, állásommal játszom, de bebizonyítom önnek, hogy az önkedvéért jöttem ide este. Itt vannak az akták. A főgazembernek már ajánlottam is önt. Még ma itt lesz, hogy vállalja a védelmét. Na, ugye mondtam, hogy ártatlan a barátom. Nem tudom, mit kellene most tennem. Mindig az... Én rendelkezésére állok a segédeinek, de bocsánatot kérek. Semmiféle tárgyalásban nem bocsátkozom. Én csak egy asszonnyal szemben tartozó lovagi kötelességemet teljesítettem. Jókalmat. Ajánlom magamat. Servus! Ügyelem a valamit. A fogalmazót elégedett. Én mindig mondtam. Szégyed magad, hogy ilyesmit felfedeztél rólam. Mindennek te vagy az oka. Gyere, szednek önök én a feleséget. Nem is tudok a szemedbe nézni. Hogy én Messalina vagyok. Régyen. Hogy én Brutus vagyok. Megértemenül, minden tisztességes ember pakétja vagyok. Így a családi békének, így a jóban. Mindenki az, talán igazuk is van. Valóban én vagyok a hibás. Én voltam a hibás. Én. A doktor úr. Micsoda állapotban? Mindenek én vagyok az oka. Meg Stréber vagyok, meg reklámájer vagyok. Doktor úr, kérem. Én megfisem a dolgokban a házba. A doktor úr tudnám, mit történik, Legyen mondja. Adjon békén, mi valaki el. Bocsánatot kérek, közelre lények? Igen, közelni! Hordjál magát! Nem látsz, hogy magam volt, ugye? Csak Rómia vagyok én magam? Mindenki én vagyok az oka. Megyek lefekszem, amit nem bírom tovább. Azt sem tudom, hol áll a fejem. Micsoda? Hát még itt van. Még benne a szemen elé kell ülni. Nagyon visszabecsületemet. Írja attól, aki elvette. Az én becsületem olyan, mint akárkié. Már beszéltem a nagyságos asszonnyal, és megvallottam neki mindent. Legjobb lett volna akkor mindjárt az igazat megmondani. És akkor nem hitték volna el. És most elhívjuk. El. A nagyságos asszony azt mondta, hogy bocsánatot fog kérni ettől. És a magam nevében szeretnék én is bocsánatot kérni.
Bocsánatot kérek én is. Egyetlen tisztelőm, nem akarok önt megbántani. A hold becsületedre mondom. Olyan tisztán ragyog előttünk, mint az orváni szűz. Itt a kezem. Általános lefegyverzés? Bocsánatot kérünk, Kuzsék úr, minden harag elmondjuk a legkedvem, ha egy igazi bűnözőt megszoríthatom. Kuzsék úr, felséges volt az éjjel. Meghiszem azt. Sok detektív regényt olvashatott már össze, hogy így érzi? Könyvben? Soha. De lopok úgy, mintha könyvből olvastam volna. Lengyel! Minden, oda küldtem a húzóhoz az arjába tanárnak. Elkésett. Most amikor már megfogtam, és odafelé jöttem. Most találkoztam az irattal, amit a hatort címelte. Nyomorult. Megmondtam neki, hogy figyelj vissza. Hát az nem az volt, hogy javért megmutatom. Ne szív, fiam. Több is vezet Boácsnál. Nem is Boácsom. Történelemben is megmondtam. Épp a Boácsi részből. Szegény kisem. Abból is? A történelem tanárnak hívja volt rá. Hogy hívják azt a tanárt? És hol lakik? Bármi körül 12. No hát ennél betörök. Tehát hogy lehet azt kérni, hogy egész évben folyton tanultál, és mégis 2 tanárból megtudtál? Ez a... Én mondok neked valamit. Mondd, fiam. Ez a... Ugye én most már bukott nő vagyok. Dehogy, csaci kislány vagy, ne sírj. Ez a... Én szerelmes vagyok. Micsoda? Én nagyon szerelmes vagyok. Kibe? Bertalanba. Ó, már is sejtettem. Ne menj ki a szobádba. Még már szerelem elé kerülni? Hát még mindig haragszol. Nem elég bizonyságot kaptál arra, hogy... Hogy én vagyok azoknak? Már 100-szor hallom. Én életemben sem élet. Nincs semmi baj. Tanulmányozni akarod a rendőrség börtöneit? Átmond tanulmányokkal. Na, csak hogy végre megtanulom a főnök urat. A csomagálni fent megnyertő bíróság óriási költséget ítélt meg. Óriási költséget? Kezdek élni, Berta. Ezért kivert egy havarnaszivatos kapjára. Már kivettem. Hát legyen ki még egyet. Már 3-at vettem ki. Már egészen vidám vagy. Üzenetet kell átadnom. Strasbourg itt volt. Megint halasztásért. Nem tud fizetni, mert egy 9. gyerekét született. Megadom a halasztást. Nincs főnök úrnak valami baja? Nincs. De sokat tanultam az éjszaka. Éjszaka én is sokat tanultam. Kérem, urak vannak itt. Urak, de csak segítéljetek. Ketten vannak? Ne, 3. 3-asban csak a végrehajtó szokott jönni. Megyek, megnézem. Úgy meg Tanár úr! Igazgató úr? De. Parancsolják, két órát. Parancsolják, gyere órát. Az ügyvéd úr!
Ügyvéd úr, azért volt azt a várásra is preszt. Te vagyok. Szervusz Józsi. Nagyon régszer láttam az éjszakon. Már meg sem ismerem az embereket. Doktor úr egészen másik van, mint a bánketkel. Én sem ismertem volna meg. Hát, Józsi öreg eljöttünk, hisz tudod, nekem az érde annak kell utazni földvára. Szerencsés utat, öregem. Igen, igen. Talán mese az az ügyvéd. Ugye, hisz természetes, te vagy a sárkány Józsi. Persze, hogy én tudom. Hát Józsi öreg eljöttünk, hisz tudod. Nem tudom. Ennyi, betalad régen vagy. Parancs! Olyan volt az urak? Igazán sejtelem sincs, hogy mit akarnak már. Hány óra öregem? Hány óra? Hány óra? Hány óra? Hány óra? 3:15. Én se értem. Nos, Józsi! Te is nagyon részletben pillanatban a hajtást. Na de hát most már indulattuk magunkat a tréfát. Add vissza az órámat. adja vissza az órámat. És enyémet is. Órájukat. Hagytam keresik az órájukat. Itt közöm nekem az órájukat. De melyik Istó, furcsa megharagszol. Elég volt már, velem nem viccelj. Útvező. Egyet, de rossz memóriában. Hát az éjszaka. A bankedre. Persze csak most tréfán volt, hát be voltál, amikor cipőre. Elloptad az órámat. Na de legyél! Legyél is. Órájukat. Hogy sem voltam. Hát az összetartásra ki mondta a felmondót? Gyönyörű beszéd van. Kives tudod csak, hogy 10 év múlva megint összejövünk. Lélekelő eskü volt rá. Uraim! Egy borzasztó félreértés áldott helyeztek. Ott sem voltam onnan a vacsorán. Jó, tovább viccelsz, hová viccelsz? Éppen volt már. Ne tartson voltál bennünket. Szóval igazgató úr, a feleségem. Éppen jó, szeresni tartozik, és azt mondja, hogy pedig voltam én. És a hupán viccelsz? Aha, értem. Az urak az órájukat keresik. Az. Édes fiam, mikor téged innen elvittek, jött keresni, és elvitte a bankját a Puzsért. Puzsér? Uraim! Mindenképp! Önök egy adekúri szolgálatot vagy. Micsoda? Hát nem te voltál velünk az éjszaka? Nem. Az uram egy kliense volt, egy csirkefogó. Megnyomott ugye mindenki. Na, Szergély, uram! Talán nincs minden, de Puzsért kínáltam a konyhában. Hazudtam, barátom. Ráteresz helyettem vacsorázott, és felköszöntött is mondom. Banális beszéd volt. A frád! Helyettem esküdött. kínos jelenet volt. Parancs! Puzsér azonnal jöjjön be! Hát, tudtak volna a cimborát. Tehát 10 év óta nem látunk. Meg aztán ittunk. Be voltunk kapatni. Ez volt az elforduló. Ne szervuszoljon! Mondtam, hogy János vagyok. Bezzeg, maga megjelent az éjszaka, éruhámban, az én nevemben az urak társaságában. Meg nagyon éhes voltam. Beleszállt az én nevemben felköszöntött mondani. Gondoltam, életemben először én is leszek szólók. Nagyon nyomtam már a fegyemet. Ez volt a szűzbeszédem. Vagy ezt tudod, hogy 10 év múlva ugyanott találkozunk. Én is ott leszek. Buncsot, aki nem állja a szavát. De ez még nincs semmi, de maga eloszta az urattól az óráját. Adja vissza az órámat. Az enyémet? Az enyémet is. Hát mit képzelek? Azért mondtam el, hogy most visszaadja. Hát mi vagyok én? Szép depozit? Maga adja vissza minden úrnak az óráját. Már az állam kezében vannak. Megtenni, de
Látja, uram? Az nekem mindegy, én nem engedem meg. Gavalérságon tiltja ezt elfogadni. Hol a pénz? Lombrodó szobrára. Miért? Miért? Azt hiszem, közelebb a pillanatra vegyeni magát, mert ki fogom rúgni? Vagy fel fogom záratni. Bezárva. Hát, mi maga? Ügyész? Vagy ügyvéd? Hát most már mindenért engem okolnak. Hát áldásom az egész esetre.